ha van problémája az emberek munkahely, otthon, vagy akármi, akkor a csajnap az jó, hogy kikapcsol egy kicsit az agy az embernek. A csajnap az 2010. március 8-a óta van. Két hetente hétfőn van tűcsere, adunk óvszert a lányoknak, terhességi tesztet, van női és gyerekruha turkálunk, egyéni esetkezelés, krízis intervenció. Ezek az alapvető szolgáltatások. Föltöltődök egy kis energiával, nyugalommal, nem bánt senki, mindenki aranyos. Nők sokkal érzékenyebbek, sokkal könnyebben kérnek segítséget, mint a férfiak. Ha egy hozzátartozó nőről beszélünk, sokkal könnyebben el lehet jutni a szerhasználó férjhez vagy apához, sokkal könnyebben el lehet jutni a talán még nem szerhasználó, de veszélyeztetett helyzetben lévő gyerekekhez. Külföldön nagyon régóta vannak olyan programok, amik csak nőkkel foglalkoznak, és csak női segítők dolgoznak ezekben a programokban, mert hogy a kutatások azt támasztják alá, hogy sokkal hatékonyabban lehet így segíteni. Gyerekkori családi történetek miatt, fel nem dolgozott traumatikus események miatt nyúlnak nagyon sokan szerekhez, és aztán lesznek függők. Párkapcsolat is 11 év, akkor a munkahelyi ügye fölmondta a közös megegyezése, meg tüdőgyulladás lábon. Egy pár hónap múlva annyira lehetileg kikészültem, hogy na, akkor egyik ismerőset mondtam, hogy hozzá három fajta cuccot, sterítőt, és akkor hát jobb lesz. Akkor, mintha ilyen megiszűnt az a fájdalom, vagy az, ami fölgyűlt az emberbe, az a 11 év, meg a többi év, de utána nem lett jobb. Csak most már belefáradt, hogy két év eltelt. Mindig az kell az én célomnak lenni, ami a kliensem célja. Ehhez meg azt kell, hogy na az én kis középosztálybeli értékrendemből szemléljem a másikat, akár egy csoportról beszélek, akár egyénekről, hanem szerintem így bele kell helyezkedni az ő életébe. Megpróbálunk minimális célokat közösen keresni. Ez lehet az, hogy tiszta tűvel szúrjon, lehet az, ugye ott a csajnapon elég sok szexmunkás lány van, hogy dolgozzon úgy az utcán, hogy az biztonságos legyen ránézve. Akár az is lehet cél, hogy igen, el tudjon vinni magának három nadrágot, mert éppen nincsen ruhája. Tehát, hogy ezért ilyen nagyon picikbe kell szerintem gondolkozni, ahhoz, hogy mondjuk a segítő ne égjen ki, és ahhoz, hogy tényleg lehessen segíteni valamit. Halmozott a hátrányos helyzetű csajokról beszélünk, többségében romákról, alacsony iskolai végzettségről, nagyon sokan köztük hajléktalanok, vagy szívességből laknak valakinél. Nagyon rossz körülmények között vannak, tehát szerintem iszonyatosan nagy előítéletekkel találkoznak, akár a szociális intézményeket nézzük, akár az egészségügyi ellátórendszert. Mikor te mondjuk elmész egy rendelőintézetbe, téged szoktak diszkriminálni ezért? Nekem sehol nem tudják. Kiöltözök, kifestem magam fél kiló alapozó, és akkor bedomom magam egy kicsit, mintha én lennék a, tudom, egy titkárnő vagy akármi. Karodat, meg a szúrás. Hát ezt lealapozom, meg ing, jó kis ing. Vagy 50 darab ingem, az pont jó arra. Nagyon sokan arról számolnak be, hogy elmegy az orvoshoz. Ugye egyértelműen látszik, hogy azért olyan a keze, mert intravénás szerhasználó, és mondjuk így kipaterolják az ellátórendszerből. Mindent úgy belerakom ide, jó? Szörpöt kérsz? Egy magas arányú hepatitis C fertőzöttség az intravénás szerhasználók körében, az nem maradott. Tehát, hogy az eléri a többségi társadalmat is előbb-utóbb, és mondjuk egy tűcsere ennek tud a gátja lenni, vagy a folyamatot tudja talán lassítani. Mindig van steril tűk? Nem mindig van. Használom az enyémét, hogy vagy a kijön és vesz magának sterilt, és mink egyet tűk van, akkor elveszem tőle. A csajnap két évig egy fővárosi pályázatból futott. 2012-től 0 forintja van a csajnapnak, viszont a kék pont eldöntött, hogy szükség van erre a programra, és akkor megpróbálja ugye a saját forrásait úgy csoportosítani, hogy valamennyi jusson a csajnapra. Szeretünk van önvédelmi tanfolyamot, például a lányoknak ez is majd így a távoli jövő tisztasági
felszerelést is nagyon-nagyon jó lenne adni, de hogy ugye ez háttérbe szorul, hiszen a tűcsere eszközökre, mivel nincsen pályázat idén, ezért eddig 5 tűt adtunk, és annyit cseréltünk, amennyit visszahoztak, most 2 darab fecskendőt tudunk adni, és egyet tudunk becserélni. Például hallottunk már olyat, hogy használt fecskendőt árulnak a 8. kerületben, és használt fecskendőt vesznek a kliensek, tehát hogy annyira nincsen tűjük, ami egy katasztrófához fog vezetni valószínűleg. És meddig lesz még tűtök? Hát december végéig biztos, és aztán november közepén lesz egy ilyen stratégiai tím, egy ilyen nagy kékpontos stratégiai tím, ahol megpróbáljuk kitalálni, hogy hogyan tovább, vagy hogy lehet ezt így fenntartani, meg működtetni ezt az egész dolgot.